Sziasztok! Mint már egy másik videóban is mondtam, nem vagyok YouTuber BTC guru, és nem is akarok ebből valami heti rendszerességű, megmondó emberes műsort csinálni. Azért, mert az egész annyira röhelyesen egyszerűnek tűnik, hogy lassan tényleg ott tartok, több BTC videó talán nem is kéne az emberiségnek. Vagy csak én vagyok egy totál idióta. Ami azért valljuk be, az életem és a sorsom eddigi alakulását nézve egyáltalán nem zárható ki. Na de ebben a BTC videóban olyat mutatok, amilyet garantáltan nem találsz a neten, már csak azért sem, mert ez az én saját, szintiszta agyszüleményem. A korábbi videómban már mutattam hasonló megközelítést, de most szerintem sikerült még egy lapáttal rádobni. Az elemzéseimben grafikus úton próbálom megtalálni azt a pontot, ami segíthet belőni, mikor lehet ideális beszállni, és mikor érdemes hasznot realizálni. Mármint annak, akinek van tőkéje is hozzá. Na de, végre elkezdem. Mint korábban rámutattam, szinte napra pontosan alakulnak ki a csúcsok és a mélypontok. Ezért kerestem további támpontokat, hogy mégis mi alapján lehetne ezeket még belőni, akkor is, ha ez a kialakult rendszer mégis változik. Akkor milyen összefüggések mentén lehet kiszámítani a következő lépést? Ismét az RSI grafikonnal jövök, a szokásos infókkal. A vörös függőlegesek a BTC felezési idejét jelölik, a zöldek a csúcsokat, a lila pedig a BTC padlót. Indítottam egy bordó-ferde vonalat az RSI felső szintje és a BTC felezési idejének metszéséből, és ezt kötöttem össze a padlóár és az RSI alsó vonalának metszésével. Ezt minden ciklusban megtettem. Ha megvizsgáljuk, hogy amikor a bordó vonal átmetszi az RSI középső vonalát, akkor az milyen távol van a csúcsot jelző zöld vonaltól, akkor kapunk egy számot. Az első ciklust most is ki kell zárnunk, mint a múltkor, mert az első ciklus körülbelül a BTC vadnyugata volt. De a többi alapján teljesen észvesztő módon ez 84 nap. Igen, minden alkalommal. 84 nap. Bár itt a grafikon a könnyebb átláthatóság kedvéért heti nézetben van, ezért elsőre úgy tűnhet, hogy nem teljesen pontos, amit mondok, de ha napi nézetbe raknám, akkor látszana, hogy ez bizony nagyon is ott van. Ez szerintem egészen döbbenetes. És őszintén, szerintem ilyen grafikont nem nagyon mutatsz nekem a neten semmilyen más pénzügyi rendszer kapcsán. Ez jelenleg 2026. október 6-át jelöli mélypontnak. Nagyon sok youtubertől azt lehet hallani, hogy a BTC 1-2 héten belül padlózni fog, vagyis valamikor 2026 áprilisában. És lehet, hogy nekik lesz igazuk. Én nem látok a jövőbe, maximum nagyon koncentrálok a grafikonra, és attól még senki nem lett időutazó. Azt gondolom, hogy ha a BTC 50 000 alá esik, az már bőven olyan szint, ahol érdemes lehet vásárolni. De ha nekem van igazam, és ezek a grafikonok tényleg azt sugallják, amit én kiolvasok belőlük, akkor elképzelhető, hogy 2026. októberében lesz egy még jobb lehetőség. Azt viszont ez a gondolatmenet önmagában nem mondja meg, hogy mennyire esik majd le a BTC. Az már egy másik szintű varázslás lenne, de lehet, hogy arról is készítek majd egyszer egy videót. Na de menjünk tovább, mert itt még nincs vége. Ugyanis ez az elv nem csak a vásárlás mutatja meg, hanem a kiszállás időpontját is. Ami nekem különösen hasznos lenne, mert a kiszállás az valahogy sosem ment igazán. Nézzük a csúcsot jelző megoldásomat. Az első aranysárga vonalat a BTC első árának és az RSI alsó vonalának metszéspontjából indítottam. Áthúztam a felezési idő és az RSI középvonalának metszéspontján, és láss csodát, az RSI felső vonalának metszésében napra pontosan kialakult a BTC csúcs. Ez azért már az a kategória, amikor az ember egy pillanatra gyanakodni kezd, hogy vagy valami nagyon komoly összefüggést talált, vagy a világegyetem szórakozik vele. Persze egy alkalom lehet véletlen. Oké, nézzük a 2017. decemberi csúcsot. Ugyanaz a módszer, és megint napra pontosan jelöli a csúcsot a metszéspont. Itt már azért az ember nem csak néz, hanem halk, kultúrált pánikba is esik. Az agyam tényleg eldobom. Miért nem tudtam ezt akkor? A következő csúcsjóslás a 2021-es csúcs. Na itt már nem volt tökéletes a módszer, 28 nappal korábbra jósolta a csúcsot, ami pénzügyileg 5-10%-kal kevesebb, mint a tényleges csúcs. De most őszintén, kit érdekel, ha nem 2000%-ot keresel 4 év alatt, hanem csak 1900%-ot?
Az utolsó ciklusban ugyanez a szisztéma 21 nappal korábbra jósolta a csúcsot, nagyjából 6-8%-kal a teteje alá. Ezzel szerintem bármilyen befektető kiegyezne, főleg ha a módszerrel az adott ciklusban mondjuk 600% fölötti hasznot lehetett volna fogni, ráadásul úgy, hogy közben nem futures tradinggel kellett zsonglőrködni. És ezzel elérkeztünk a videó utolsó fázisához, ami már inkább feltételezés, mint biztos állítás. Ha a youtubereknek lenne igazuk, és tényleg ebben a hónapban érnénk el a padlót, akkor az eddigiekhez képest drámaian más képletet adna. Mert ha a módszeremmel egy most, ebben a hónapban kialakuló padlóból vetítem ki az egyenest, akkor az a BTC következő csúcsát 2030-ra tenné. Ami azért már nem kis változás. Az már nem egyszerű cikluseltérés lenne. Ezért jelenleg nem tartom valószínűnek az e-havi padlót. De ha mégis így lenne, akkor felmerül a kérdés. Vajon a módszerem tényleg helyesen projektálná azt a fura 2030-ra kialakuló anomália csúcsot? Ezt ma még nem tudjuk. Viszont, ha a papírforma szerint valamikor 2026. szeptember végén padlózik a BTC, vagy minimális eltéréssel dupla vagy tripla padlót csinál, akkor az nem töri meg a rendszeremet. Ebben az esetben a várható csúcs a felezési idő mértékében persze még változhat, de nagyjából 2029. szeptember közepére eshet. Ezt majd közben még pontosítom. Az egészből a nagy kérdés tehát az, hogy vajon a módszerem helytálló lesz-e idén is. Én 50 000 alatt már vásárolok bitcoint, de a fókuszom továbbra is a saját módszeremen alapul, és egyelőre a szeptember a fő időszak. Köszi, hogy megnézted ezt a baromi hosszú, és lehet, hogy néhol már veszélyesen intellektuálisnak álcázott, de valójában csak vonarguzogatós videót.